Sziasztok! A mai videóban egy hosszú videó lesz. Lehet lesz part 1, vagy part 2, part 3, part 4, mert lesz olyan személyes dolog, amit meg fogok mutatni, és ugye nem akarom itt, hogy... Mert amúgy elkezdtem a videót, csak hát sajnos le kellett azt törölnem, mivel ott voltam a busz megállón, amivel orra bújtam, mivel picit meg vagyok fázva. Nagyon jó, minden szünetre vagyok megfázva. És nem tudtam, vagy tudtam, csak elfelejtettem, hogy ott ki van írva, hogy ugye hol vagy, és hogy hol lakok. Úgyhogy nice. Úgyhogy újra kezdtem. Úgyhogy most jövünk vissza a játszótérre, ugyanazokat a hülyeségeket meg fogom csinálni, csak most egy üres story time lesz, mivel nem fogok még egyszer kiugrani a hintából, mert amúgy azt csináltam, ez nálam a hülyeskedés, hogy a hintára beültem, meg ugye csimpászkodtam, nem a hintán, hanem ott ilyen van, nem azt mondom edzős, hanem olyan kis támaszkodó, közben itt jön a Tesla, közben végignézett gyorsan, hogy tényleg valahol még egyszer legyen olyan. Aki ismeri ezt a helyet, hogy leírja kommentbe, mert úgyis tőlem. Amúgy bocsánat még a hibáimért, hogy valamit félre beszélek. Csak hát most nem vagyok annyira magamnál. Nem tudom miért. Ide letesszük szépen a kulacsot, amit én tettem el itt oda ezt a szép virágot. Hogy ott tettem azóta is öcsünk. Szegény. Mindegy. Picit furcsa lesz amúgy egy kézzel videózni. Úgy nagyon nem annyira szép a szék. Kezdesőre állni, úgyhogy majd kb. Leszek itt egy 3 perc. Most 1:52 van. 3 vagyis 2:54-re megyek. Vagyis 3:52 körül megyek haza. Közben mesélek egy storytime-ot. Meg minden. Nem tudom most a hosszú videóban megmutassam az arcomat, nem merek felvállalkozni, mivel akkor letiltja a YouTube az arcomat. És hogy mivel feltettem az arcomat. Tudom, más hortokban is feltettem az arcomat, de az jóban mondjuk voltak rajtam effektek. Amúgy én nem merem magamat effektek nélkül megmutatni, mert ahhoz túl csúnya vagyok. Úgyhogy van nem mutatom az arcom, ha ugye elbírjátok fogadni, hogy effektek lesznek rajtam, akkor úgy tudok bevállalkozni az arccal. De amúgy most szétáll amúgy is egy picit a hajam. Hát nem volt időm annyira jól felkötni. Amúgy úgy nézek ki. Effekt nélkül. Tudom, csúnya, minden, amúgy a hajamat ne nézzétek. Meg ezt a szettet se, mert amúgy ez ott. Nem tudom miért vagyok rövid ójóba, úgyhogy meg vagyok fázva. Mondjuk, amíg rövid nadrág is lenne, az már picit túlzás lenne betegen. Mindegy, amúgy bocsi, csak közben bepörögtem. Úgy egyedül vagyok a játszín. Nézzétek, milyen... Jój! Hú, ohá. Mindegy, ha letilt a YouTube, akkor azt tudjátok miért van. Akkor tudjátok. Nem mindegy. Most visszük oda a kulacsomat. És akkor picit mesélek nektek. És megnézzük, hogy a kutyám mit fog reagálni, mert egyszer felugrott. De nem mindig csinálja azt. Nem tudom, látszódok-e, mert hogy fordítva tettem oda a kamerát. Ott van, hogy várjátok, csak közben tesztelik. Nem esik be. Nem tudom, látok-e? Mindegy. Pécsi. És közben ő huncutkodik. Őt most néztele. Ők felsők a folyóba az én hibám, mivel én vagyok a gazdája. Mindegy. Szerintem menjünk. Ennyi volt, mese volt. Menni kell, mert ez a kutya még beleugrik nekem itt a folyóba, mert ugye ő követ engem azért. Nem véletlenül jött most is ki utána. Úgyhogy nagyon jó. Ő mindig követ. Mindig előre nézi az utat, csak hát nem tudja, néha az túl sok lesz itt a macsek. Mert például ő állította le egyszer a macskabereket is. Közben összeharaptak a macskák. Nagyon szépek voltak. Amúgy tényleg. Azt elfelejtettem nektek mondani. Hogyha most látjátok ezt a videót és nem láttátok azt a sortot, amit kitettem, abba fogom hagyni a videózást, hogyha ez így fog menni. Esküszöm, pár hónapra, de lehet
mivel annyira szeretem a videózást, hogy csak egy hónapra fogom abba hagyni, ezt garantálom. De még addig se fogom kibírni, úgyhogy lehet csak egy hétig fogom, vagy pár napig fogom abba hagyni. De egy napig biztos abba fogom, ha ez így fog tovább menni, mert ez most már nem állapot, hogy 2013 feliratkozom volt, most már 2012 van. Ez olyan érdekes. Nem gondoljátok? Én nem tudom ezt, hogy most is fel is iratkoztam semmit, mert kitettem szint 5 videót, vagy nem tudom, 3 vagy 4-et, és semmit, alig írtatok rá. Hát ez így nem állapot. Nyári szint is van. Látszódik-e ott? Ott jönnek éppenséggel a temetőre. Addig csöndben maradok. Ja. Nem tudom miért, de meg állítom a videót, majd amikor közelebb érnek. Addig leállítom a videót. Közben itt jövünk. Na jó, most már nem kell sok tokra. Amúgy én falusi vagyok, Megyerbe városi. Hát ugye én lakok pont-pont-ponton is, az a város ugye, mert lakok pont-pont-ponton is, ahol ugye most vagyok. És aki tudja ezt a falu lenéri, mert hát nézd már, közben madarat kerget. Ó, no. Ez komolyan kergeti a madarakat. Köszönöm, a barátnőm macskája csinál ilyet. Mivel mindjárt hazaérek. Most lehet egy picit túl rövid lesz a videó. Amúgy, aki szeretne, jelöljen be Robloxon. Csenge Fanny 0 az egyik nevem. A másik GRR Csengusztól, nem tudom, mert adtam ezt a neve. Azon nem biztos, hogy vissza fogok jelölni mindenkit, mivel ott tabletem. Egy picit fagyos a Roblox. Azon nem garancia, hogy vissza foglak jelölni teket. Na most is csak is a telefonom a Robloxok, semmi másom. Közben itt amúgy a lábam észamorozok a köveken, de mindegy. Úgyhogy, ja. Mit mondjak még? Ja, igen. És majd joinoljatok rám, az egyik, úgy hívják azt a játékot, hogy Balance. Közben ott jön éppen egy kocsi, átballagok szépen a járdára. Ő is jön közben utánam. Csak ő lehet hátul fog átmenni. Éppen is lehet. Jó napot! Ez itt az a szokás, a falusiaknál, mindenkinek köszönünk. Szerintem olyan úgy, hogy a városiaknál is ez a szokás. Igen, el is tűnt. Úgyhogy jó. Nem, visszajött a pápán elő, megyünk kocsikázni. Itt a lakhajózban. Nem tudom pontosan szöveget, úgyhogy nézzétek el. Mindjárt hazaérek. Úgyhogy lassan teszletteket. Gyertek part 2-t. Lájkoljatok és iratkozzatok fel. Nem maradjatok le a tartalmakról. Pusztáncs!